József, aki most átadod lelkedet borban-dolban a világnak, vedd jól eszed, a bor is csak ízebb, annak van teremtve. Ki belőle sokat bevenni nem által, annyi, mint a paprikát ennél kanálán. Tudnod kell, a szőlővesztő lelke a bor, a költő lelke a dal. Hogy a kettő egyesüljön benned, 3 próbát kell tenned. A próbák kiállásán a kedves közönség fogja bírálni, ha tapsolnak, azt jelenti, hogy kiállt a próbát, ha nem tapsolnak, akkor sajnos nem sikerült a próba. Először is koccints poharad a dal ritmusára, hogy a zene lüktetése véredet átjárja. Koccints, koccints, ne pohár, ne fégolyár, koccints, koccints, ne kiállod örömig, akkor jön nektek régi örömig, koccints,